videót, akkor tudjátok mi a dolgotok. Ott lenn van a telefonszámom, az elérhetőségességesen, ahol el tudtok érni engem, és tudtok időpontot kérni, hogy le tudjátok szopni a rücskös faszomat, jó? Na, a lényeg, hogy a büdös kurva anyádat. Na, a lényeg az, hogy itt is most megnyitom. Mi az van? Na. A kurva milligram, gram, itt nem. Inkább itt megy jobb. Milligram, kiló. Milligram, kiló. Milligram,